Igen, mert az volt a negyedik, és közben kimaradt a harmadik. Vince megvizezi a bucókkal a Na, tetejét. kész van. Félreteszem. Félretesszük, Vincuka. Jó, elég Jön a pici. következő. Úgy félretesszük. Most jön az Első. ötödik. Azt még mondtam. Az ötödiket? Akkor ez a hanyadik? Első. Első. Úgy, most fordítsunk rajta egyet. Így fordítunk rajta, és itt kenjük. Jó, köszönöm, félretesszük. Félretesszük. Úgyni. Most jön az utolsó. Elfogyott. Vincuka ellenőrizte, hogy mi újság a korábban berakott bucókákkal. Úgy nagyon megfordítjuk, másik oldalt is. Úgy, az sem maradjon ki. Nagyon ügyes. Kész a bucó. De még nincs kész. Jó, most szerintem már nagyon jó. Úgy, ügyes. Nagyon jó, kész. Elfogyott. Kész van, Vincuka, most betesszük a sütőbe. Igen. Kinyitjuk a sütőbe és betesszük. Úgy, Nina, papi beteszi. Ez mi? Melyik életem? Ez kaluska. Ja, az galuska, igen, az még maradt tegnapról a Ez kaluska novja. galuska nokedli. Most papi beteszi a bucókákat, amiket Vincuska megkent a sütőbe. A régi bucókák már kezdenek sülni, és papi most beteszi az új bucókákat, amiket most kent meg Vincus. Meleg volt, nem meleg. Forró, picim. Hát ezek még nem melegek, amiket most kentél meg, csak a régebbiek. Be is tettük őket. Na, úgyni. Na, kész vagyunk. Így. Kész vagyunk, ugye, Vincuka?